Szép napot kívánok! Mindenkit szeretettel üdvözlünk a Petőfi Menő Délalföldi Alkotóverseny döntőjén, és legelőször is szeretném megkérni Baksai Józsefet, a civil iroda vezetőjét, hogy mondja a köszöntőjét. Mindenek előtt megjelenem a kalapom a részvevők és a felkészítő tanárok előtt, hogy idáig eljutottak, négy elődöntő után, egy szép már nyári napon itt vagyunk. Nem így terveztük, én az Összetartunk Szövetség nevében köszöntöm Önöket, és az Összetartunk Szövetség három tagszervezete, a Talai Harangnád Egyesület, a Napjúdit Hagyomány Alapítvány és a Csillagász Egyenes Alapítvány jár sikerrel, csak hát mi szeretünk volna, hogyha kicsit nagyobb sikerrel járnak, és akkor több ilyen rendezvényt tudtunk volna szervezni. Fókuszaszerről jövök, és egy hasonló civil határtalan találkozó volt. Kaptunk is egy elismerményt, ezt most itt bemutattam, mert ez még teljesen friss, aki nem látták, még a civil iroda önkéntesen munkatársai sem látták. Az elismerő osztályért kaptuk, amit most is szervezünk. Ott ugyan három ország részből, Erdélyből, Vajdaságból és Magyarországról voltak a résztvevők, civil szervezeti képviselők, de itt is vagyunk Vajdaságból, éppen most jön be Frici, aki most már kezdi sejteni, hogy hova került, és Magyarországról ugye több településről vagytok, vannak, és örülhetünk egymásnak, és én is nagyon örülök, még mindenki örül, hogy ilyen szép produkciókat fog majd bírálni a kemény háromfős zsűri. Rákosné Horváth Erzsébet. Horváth Erzsébet. A Hozzáadási Szakképzési Centrum Korvin Mátyás, vagy Kalmár Imond, középiskola technikum tanára. Szani Mariana csak a Korvin Mátyás. És azt hiszem én leszek a harmadik áldozat, az Összetartunk Szövetség részéről. Na, nagyon a hasonló szép műsorot kívánok, mint amit eddig is produkáltatok. Azt hiszem, hogy nem fog csalódás érni bennünket. Köszönöm szépen, hogy itt vannak, és jó szórakozást mindenkinek!